200 méh család pusztult el Balatonlellén, valószínűleg olyan helyre repültek, amit rovarölőszerrel permeteztek. A virágzó növényeket csak méhkímélő vegyszerrel szabadna permetezni, de sokan nem tartják be. Most is ez történhetett. Hát ezek már csak itt szállnak. Ebben a méhészetben a méhek negyede pusztult el. A tulajdonos azt mondja, éppen akkor hullottak el, amikor a legnagyobb ütemben kellene szaporodniuk. Tehát a keretek alján is lógnak a méhek. Így néz ki egy egészséges méhcsalád, és így egy olyan, amelynek a negyede kipusztult. A méhész azt mondja, ezzel neki befejeződött a szezon. Sajnos a kevés méh miatt itt már jó eredményt nem lehet elérni. Itt látható ez a kis szájszerű, mivel szívogatja a nektart, és ez a fején kívül helyezkedik el, hasonló alá húzza. A szaktanácsadó azt mondja, ez nem normális, és egyértelműen a mérgezés bizonyítéka. A növénytermesztők ugye most kénytelenek megvédeni a terményeiket, és rovarölőszereket is használnak. Ennek sajnos a méhészek látják kárát időnként. Virágzó növényeket csak méhkímélő vegyszerrel szabadna permetezni, de ezt a szabályt sokan nem tartják be, ezért hasonló mérgezések gyakran előfordulnak. Olyankor, hogyha elmegy két helikopter, itt az, hogy mi megúszuk adni, hogy ne legyen hullám. Az elpusztult méheket egyébként az Országos Állategészségügyi Intézetben vizsgálják. Egyelőre azt lehet tudni, hogy nem betegségben pusztultak el, de hogy pontosan mitől haltak meg, csak jövő hét közepén tudják majd megmondani. Őrizetbe vették Garri Kasparov sakkvilágbajnokot, orosz ellenzéki vezetőt egy Putyin ellenes tüntetésen Moszkvában. A rendőrség korábban betiltotta a másik